Jaj, akkor majd kicsinyabok. Lepednek. Még lehet. Az miért mozog? Az miért mozog? Nem mozog ez. Ha fújja a szél egy picit. De nem fog ledőlni? Nem. Eddig Nem. nem dőlt le, akkor ezután se fog. Apa, te majd ugolja onnan. Dehogy. Látom százszoromotta. Látom. Látom százszoromotta. Látom százszoromotta. Tényleg láttam. Hűha. Ott van százszoromotta. Vagy még ott van százszoromotta. Hát ott. Hát gyere akkor felbe. Odáig kell menni. Ott van 100 kilométer, látod. Abban de csak egy gyömlet volna. Itt tesz egy új téglát. Ez nem téglás fa. Nézd, fekete. Itt az elégeti. Kiégett meg. Ez a szabfejű minden. Emlékszel, mikor elindulsz? Az ellen. Egy fiától. És akkor most jártak. Dehogy ugorsz le. Hogy hülyeséget beszélsz. Fogja meg kezed, Nóri? Aha, most felértünk a tetejére. Erről beszéltünk. És igazán is vonaljának. Mert? Erről beszéltünk. Hát jó, ez egy darab. Ez lehet, hogy még több is van. De most nem lehessen a telefonod. Hát annak nem örülnék. Akkor összeszedem a Láttam. De jó. Jó messze van. Igen, megjegyzettem egy gonosz részt. Hogy van? Persze, van lépcső. Az ott a téig nincs. Na van. De.